Már hónapok óta láthatóak Máté Szalka funkció bővítő és rekonstrukciós projektjének egyes elemei, többek között a járási hivatal épülete és az előtte elterülő, több középülettel szegélyezett Kölcsey park is elkészült. Egy-egy épületnél, többek között a művelődési háznál azonban még tartanak a munkálatok. Ez egy 1,3 milliárd forintos projekt, amelynek jelentős önerő igénye van. Gyakorlatilag három jelentős középületet foglal magába, és talán túl funkcionális jelentőségén a város közéletében, illetve a város kép szempontjából is kiemelkedő jelentőségű épületekről lévén szó, nagy-nagy érdeklődéssel övezett beruházásról beszélünk. A polgármester elmondta, az önkormányzatnak vannak már beadott elbírálásra váró, valamint futópályázatai is. Ilyen például a belterületi csapadékvíz hálózat felújítása, rendezése, vízrendezési feladatokat magába foglaló projekt, ami a továbbfejlesztett vásárhelyi tervhez kapcsolódóan a Kraszna-Szamos közitározó építéssel érintett település kört címzetten érintő pályázat volt. Ennek keretében mi is egy közel 700 millió forintos beruházást hajtunk végre 100%-os támogatás mellett, amely nyugodtan mondhatjuk, hogy több évtizedes problémákat old meg a város csapadékvíz elvezetése érdekében. A polgármester hozzátette, Máté Szalkán több belterületi utat is felújítanak 2014-ben.